Sziasztok srácok, én Karcsi vagyok, és a mai videóban itt tart velem Krisz. a csatorna főként gaming lesz, például Roblox, Minecraft, Fortnite, bármi lehet. Kezdjünk is bele. Na, itt is vagyunk. A mai videóban Roblox Murder Mystery lesz. Igen. Zsa! Csak még várnunk kell egy csomót. Addig spectateljük az embereket. Igen. Jó lesz. Itt Ez egy bohóc? Ja. Csak be van szorulva. Bacon Hearn. Na végre lement a meccs. És Igen. valami Most már Jani menjünk. veszített. Gyere már mapot választani, menjünk mapot választani. Még nincsen map. Legyen map. Addig táncolok, megpróbálok táncolni. Itt az jó. Mili. Hát de itt ilyen nyári, mindegy. Hát jó, de hát a Mili az jobb. Amúgy szerintem hogy legyen, megöljünk egymást, vagy ne öljük meg egymást, és a végén PvP-zünk. Kb. A végén, ja. Én amúgy Murder vagy Sheriff, és inkább Sheriff, vagy Murder inkább jobban szeretek lenni. Mert ez izgalmasabb. Sheriff meg Murder, mind a kettő ugyanolyan jó. Töltődik a map. Nézzük, mi lesz. Inconnect. Nagyon jó. Te mi lettél? Nagyon jó. Én connect. Akkor Leszek gyűjtsük a majd. cuccokat, gyűjtsük Jó. a cukkokat. Amúgy itt van csúsz, de gyere már. Csúszáltunk. De túl is, de. Én csúszálok. Jaj, itt gyilkos. Nem tudok menni, hülye vagyok. Jó? Ügyes, Iszom a kis forró zsokimat, de miért rám jön csak? Meghaltam. ügyes vagy. Gyűjtöm a labdát. Elmondom, hogy néz ki, hogyha el kell. Hát mondd el. Akkor félek tőle. Várj, először rá kéne spectátelnem. Ilyen bordó haja van, rózsaszín macskafülese, és Ja, látom, ott megy. nincs rajta gatya, és rózsaszín póló. Tudom. Ami igazából nem rózsaszín, de Nekem van ilyen rózsaszín füles. De ez kell nekem, csak nem rózsaszínbe. Például Szóval feketében. megszállom. Megnyertük a game-et. Kis perenkás patkány, vagy hörcsög. Tettük ki. Én nem, amúgy nekem is van. Én 19-es vagyok. Mondd, nem játszok sokat. Hero a gyerek, Hero volt. Hero. Hero, akkor az. És amúgy, ha akartok még más videókat, vagy honnan tudjam, azt írjátok le kommentbe is, akkor Lesz még ilyen, meg más is, meg más is. tök mindenféle. El is mondtuk, mindenféle lesz. Lesznek haverokkal, lesz ketten. Nézd már meg a kis hörcsögöt, milyen izén. Ez egér, Ez olyan. nem hörcshög. Ez egér. Nem vagy nekem hörcsög. Pelenkás Patkány. egér. Patkány. Ő egyébként patkány. De pofázik, szia! Hát úgy néz ki, mint te. Sheriff. Incorrect. Nem megöllek. Incorrect vagyok, szóval nem tudsz megölni. Megtudom, hogy melyik a murder, megfogom, ez headshot. Hey, na! Gyerekek, mondjátok el, hogy ki micsoda? Annyira bírom amúgy, hogy hát ez gyors volt. Én nyertem. Victory. Nem kilépett a gyilkos. Ja, mert megijedt tőlem. Vagy tőlem. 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 Mindjárt level 99-es vagyok, ünnepjünk. Lassan elérem az izét, a 20-at. Ha elérem, Facebook bontunk. következő videó Fortnite-os lesz. Amúgy még nem tudjuk. Először ez kerüljön ki. Ki fog kerülni. Van macím, van kekszem, van fagyim, Nekem van még van kakajóm, pisztolyom. van kakajóm, van Add már pizzám, nekem. van tojásom, Amit láttok a Van kincs a ré- hátam mögött, vagy a hátamon. van rér tojásom, van Na nem Szent kell János mutatni, bogaram. hogy tojásaid vannak. Amit láttok a hátam mögön kést, azt Krisztől kaptam. Mert csóró gyerek, és nem sokat Nincsen játszik. semmi. Mondom. Nemrég kezdtem. Kivettem a fél inventorimat, most van kakaóm, van pizzám, van mindenem. Mennyi késed van? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 a alappal együtt. Trade.
Mit akarsz védelni? Hát én odaadom az én késemet, te megadol egy kést. Ugye, ha vissza akarod kérni, ugye visszadod ezt a kést, amit én adtam Aha. neked. Igen, azt akarod, hogy szerintem ez a csaj mögötted a gyilkos, de nem. Hát engem nem bír megölni. Amúgy megdöglöttem. Amúgy nem, engem nem tud megölni, amúgy megdöglöttem. Mondtam, hogy ő a Amúgy csak gyilkos. szólok, hogy A kis patkány a gyilkos, vagy nem, ő serif. Ő serif. engem a fél Brookhaven, magyar Brookhaven engem ismer. Nagyon érdekelt minket ez. Ez a tény. Miért szóltál be? Ne szóljál már be! Na, ne szólj be! Komolyan mondom neked, ne szólj be! Mi ez a skin, te Jézus? Mutat jól néz ki. Én amúgy Ez akarok az- egy... Amúgy én... Hallod, ez az a skin, mikor nem csúfolom azokat az embereket, most hajnalom őket. Mikor kapsz 25 robuxot és valamire el kell költened. Vagy 100 robuxot és valamire el kell költened. Ez konkrétan az a skin. Ez a fekete hajú, nézd itt, ez aki most fut. Hova Na, futsz? Gyere Na akkor vissza. trade. Aha. Eltrédelek vele egy jó kizét. Na, mit adol fel nekem? Én egy ilyet adok. Nem ezt akartam. Én egy ilyet. Kérem. Aha, Meg egy ilyet. Aha. Na, hajrá. De Gyerünk nem már. tudom Hova? elfogadni. 3, 2, 1, na, majd ezt megcsinálni kell, mert fontos dolgom van most. Te mi Csúszdázni. vagy? Nem mondd el. Valami a packány, le akarom mészárolni. Na, te vagy a murder. Vajon, hogy ez pont írni fog ide. Puff, egy. Én meg a sheriff vagyok. Akkor ne bánt. Még. Majd a végén PvP-zünk, én úgy szoktam sok emberre. Meg fogom ölni. Majd én téged mindjárt. Elvágom a tortod. Amúgy nem tudom mennyi meccset megyünk egy párat. Már videózunk. Nem tudsz megölni senkit. Egyik ott bujkál. Mindjárt megdöglenek. Gyere nyugi már. Nem könnyű. Gyere már utána, Nem mit tudok? könnyű, egész este fent voltam, Ott nem van. könnyű. Egy a Ott tetőn. volt. Ott egyik ott van. Egyik ott fut, liftedni akart. Szia! Megölhetlek. Nem, majd végén. Ó, a kis patkány! Hogy vagy? Én nekem tudom, hogy nem patkány, de nekem patkány. Nekem Na. vagy hörtű, vagy kis. Na, megdöglött. Zöld. Meg lett Zöldé még. változott. Zöld patkány. Ott van mindegyik fent. Szia! Na, itt a 100, nem tudom mennyi robáxosan gyerek. Én V-Bucks-os vagyok. Én meg tudtam nézni, hogy mennyi V-Bucks-ot költöttem. Hát elég sokat. Mennyit? Hey, ne ölj meg, megöllek én is. Fú, nem tudom, az összes fiókon bele elnézni, szerintem nekem van már 100k robax, amit Hello. elköltöttem. Csá, tuti. Na, mindenkit Nem- megöltél. Nem öltem meg mindenkit, még vannak fent. Értük, futok. Megöltem nem tudom hány embertől, nem tudom mennyiből, mert nem vagyok. Nincs most már. lift. Le fog Lift járni az az nem- idő. 1 perc van még, pár másodperc. Ó, Pár másodperc, gyere harcoljunk inkább. fogadjunk, megöllek, vagy megölsz, és még elő fognak jönni. Mamukém! Jó, nem mondtam semmit, jó? Léci, majd a végén. Hát ez a vége, már ez a vége. Mit lősz? Akkor Mondtam. Karcsi zombi lesz. 100-as vagy, ja nem? Még 98-as vagy. 99 mindjárt. Igazából ezt már nem nyerem meg, de nem baj. Para tutti già o prela, o calice mirila utama. Vége mindjárt, idejük már. Ne lőjenek már, de... Jó, 2-1, oké, lejárt. Game over. Még le tudtam valami fontani. Para tutti già o... Nézzétek, milyen menő macin van. Ez egy teddy bear. Na, gyere, trade. Csöves szájukám. Trade. 100-as vagyok mindjárt, 99. Na, ünnepünk. Modalitet. Jó. Siessé. Siessé nekem. Are you ready? Mi a fa töltsemete? Absent.
Na, amúgy csak szólok, hogy inkább, amúgy csak szólok, hogy ez a kés jobb, amit én adtam. Csak az jobban néz ki. Na most már most már tudok matchingelni a késemmel. Matchi. És mi lettek? Ó, bánatos idéjeink. Mürder. Tényleg? Aha. Én meg bánatos inkonek vagyok. Megölök Na. mindenkit a fasomba. Megölök mindenkit, akit az utamba áll. Mert Én én nem vagyok állok az király. Én Téged- neked zaklatnak engem, messengerem. Jó, megöltem egy gyereket. A csaj afkolt. Palatutén zsaj, uténa. Mindenki fut tőlem amúgy. Félnek. Hát azt hiszik, hogy én vagyok. Dik egy hulla. Jó, nem bújt el ide senki. A csaj rájött, hogy én ki vagyok. Jó. Mi a kill? Hányan vagytok ti? Még hányan vannak? Egyik belefutott az arcomba. Nem bírok felugrani oda! Köszi. Én nem öltelek meg, csak a végén. Jó, még egy. Döglök. Hányan vannak még? A kurva! Na, nem mondok semmit. Kacsi, hol van a családbarát? Ja, tényleg, bocsánat. Bocsánat. Nem azt kell mondani, hogy nem azt kell mondani, hogy mi a hanem azt kell mondani, hogy mi a fatölt csemete. Igen. Ja, mi a... Fatölt csemete. Mi a... Eddig jó? Jó vagyok. Na, itt vagyunk. Igen. No. Csak egy kis dolog történt. Icipici. Icipici. Egy gyerek zsivaj kicsit. Megszületett egy kisgyerek. Amúgy igen. Amúgy én a kórházban műltem visszarizek. És mondom. Viccel. Hű, de vicces. Ó, megvan a gyilkos. Ki? Szerintem. Én vagyok a serif. Itt van kint az udvaron. Add át. Amúgy nem. Itt van. Ott gyilkol, ott lehet, itt ez magyar, dika lehet. Jó! Ez fight volna valóságban. Telibe Föld temecse pösödjál. mind vegye el, a föld csemete vigye el. Na, ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Sziasztok! Sziasztok!